Közelednek az önkormányzati választások, és ilyenkor megszokhattuk, hogy a polgármesterek elkezdenek orba szájba mindenfélét ígérni. Ez idén se lesz másképpen. A kerületi polgármesterek egyik kedvenc területe, hogy rendbe hozzák a kerület parkolását és az anomáliákat felszámolják. Így volt ez 2015-ben, amikor Láng Zsolt volt a polgármester jelölt, aztán Őrsi Gergő is ugyanezt mondta, és most is kampányolnak, hogy rend lesz a parkolásokkal. A második kerületben viszonylag csendes a helyzet, mert ugye a kerületben kevés a nagyon zsúfolt, nagy forgalmas terület, de egy egészen furcsa anomáliára szeretnénk felhívni a nézők figyelmét, nevezetesen, hogy itt a parkolásnál nem az a igazi fő probléma, hogy a közlekedés nagyon nagy mértékben akadályozva van, hanem az, hogy az önkormányzat minél több pénzt szeretne kipacírozni a rendelkezésre álló közterületből, minél több parkolóhelyet szeretne elhelyezni. Most már legalább egy olyan 15, de akár 20 éve is a járdán való parkoltatás az egyik kedvenc területe az önkormányzatnak, ahol a KRESZ szabályaival ellentétes módon jelölnek ki parkolóhelyeket, és onnan parkoló jegyeket kell váltani, hogy ott parkolhassanak a kocsik, ami teljesen illegális. A rendőrség szemet hunya fölött, mert ő maga is jogsértően parkol a járdákon, és így egy ilyen kézkezet-mos rendszer alakult ki az elmúlt 20 évben. Ha a rendőrök is illegálisan parkolhatnak a járdákon, akkor nem büntetik meg azokat a kocsikat, amelyek az önkormányzat automatáiból vettek ugyan parkolójegyet, szabálytalanul parkolnak. Ahhoz, hogy egy kicsit jobban megértsék, hogy miről van szó, egy kis jogszabálymagyarázattal tartozom. A KRESZ-nek van egy 40. paragrafus 8 bekezdés, amely azt mondja, hogy járdán való parkoláskor 4 konjunktív, tehát együttesen meglévő szabályt kell betartani. Az egyik szabály az, hogy a parkolást azt a tábla vagy útburkolati jel engedélyezze, a másik, hogy a kocsi és a járda széle között legalább 1,5 méter távolság kell, a harmadik, hogy a járda legalább olyan széles legyen, hogy 2 autó elférjen rajta, és a negyedik egy tengelyterhelési kérdés, ez általában nem játszik. Most ezt fogjuk most egy kicsit érzékeltetni, hogy működik ez a második kerületben, közvetlenül a rendőrség előtt, akinek egyébként a feladata lenne ezeket a jogszabály ellenes parkolásoknak a felszámolása, illetve büntetése. Itt állunk a Rommel Flóris utcán, amely a rendőrségnek a utcája, és most bemutatunk egy olyan területet, ahol legalább 20 éve parkolással, arrébb állok egy kicsit, és itt látható, hogy a gépjárművek végig fönt állnak a járdán, és egy tábla engedélyezi a teljes méretű parkolást a helyszínen. Most hoztam magammal, még egyszer, tehát hoztam magammal egy mérőeszközt, amely pontosan 1,5 méter hosszú, és nézzük meg, hogy megfelel-e az útburkolati jel a KRESZ előírásának, magyarán, hogy a kocsi és a fal között van-e 1,5 méter. Mint az látható, nincsen. Ráadásul a kocsik még a lehetőség határán belül is belógnak, mert hát nem tudják pontosan fölmérni a távolságot, ezért ráállnak a fehér vonalra, ami már önmagában is szabálytalan. A mai nap egyébként a mi szempontunkból egy kicsit pehjes, mert általában sokkal jobban beszoktak állni a gépjárművek, de ha megnézzük a többi kocsit is, itt is látható, hogy nincs meg a távolság.
és innen durvul el a helyzetük, már ugye ennyivel nincs meg a távolság a kocsik között, és ha végignézünk, akkor gyakorlatilag egyetlen kocsi sincs, amelyik szabályosan parkolna, amely abból a szempontból problémás, hogyha a Margit körút felől ezen az oldalon jönnek föl a kismamák, akkor nem tudnak ezen az oldalon rendesen közlekedni, főleg abban az esetben, hogyha két babakocsi egymással szembe közlekedik, ilyenkor zsákutcába kerülnek, és az első kocsi közben ki kell menniük az úttestre. Most pedig egy másik területet fogunk bemutatni, egy kis szünetet kérünk, és megnézzük, hogy a rendőrség hogy parkol a második kerületben.